Szervusztok, gyerekek! Ma Kis Melinda a Gesztenyehéj Kabátka című meséjét mondom el nektek. Vége felé járt már az ősz, s az erdő lakói a hideg tél fogadására készülődtek. Meleg kuckókat raktak, odúkat hordtak tele élelemmel. Némelyik állat még bundát is váltott. Dús, meleg, téli bundát. Látva ezt, a kissün nagyon elszomorodott. Csak nekem nincs téli bundácskám, szörnyen festek ebben a fekete tüskés kabátban. Ezt hordhatom életem végéig, panaszkodott anyukájának. Ebből is láthatod, hogy elnyűhetetlen, válaszolta sünmama. A tüskék pedig megvédenek minket ellenségeinktől, méltóságot kölcsönöz nekünk, és ez egyben a díszünk is. Na és ha összegömbölyödsz, mint egy labda, felszurkálhatod a lehullott faleveleket. Versenyez a testvéreiddel, ki tud több levelet gyűjteni. Úgy sem sokáig játszhattok már, hamarosan itt a tél. Meg aztán minek nekünk téli gúnya, mi úgyis átalusszuk a telet, vigasztalta fiacskáját sünmama. De most menj, hívd haza nővéreidet, nekem még sokat ennivalom, segítek sünpapának a vackó rakásban. Elindult a kis sün az erdei úton a sűrű levélesőben. Lám, még a fák is levetik megunt ruhájukat, hogy tavasszal újat, szebbet ölthessenek. Így morgolódott magában, amikor egyszer csak lógó gomborrára egy gesztenye koppant. Felugrott a kis sün fájdalmában, ekkor meg valami tüske szúrta meg a lábát. Már éppen duzzogni akart, amikor megpillantotta az avarban a tüskés gesztenye héjat. Na hát, eldobta a gesztenye a kabátkáját. Milyen szép zöld és néhol barna foltos, és ezek a tüskék is csodálatosak rajta, lelkendezett. Összegömbölyödött, felszúrt a saját tüskére, és elégedetten nézegette magát az erdei tó tükrében. Végre nekem is van téli gúnyácskám. Arra repült Szarka néni, s meglátván az ugrándozó süngyereket, kikacagta. Micsoda dolog ez! Más tollával ékeskedni, csörögte. Kár, kár, károgott rá egy csapat varjú, akik inni jöttek a tóhoz. Kár, hogy a régi gúnya kilátszik alóla. De a kisün örömét nem tudták elrontani. Most már vidáman folytatta útját. Mire megtalálta nővérkéit, már alkonyodott. Azok észre sem vették kisöccsük új ruháját. Mindnyájuknak tele volt a tüskéje fakéreg darabokkal, elhullott madártollal, nagyobb falevelekkel, mohával, amiket a vacok rakáshoz gyűjtöttek. Csak sünmama vette észre, amikor hazaérkeztek a nagy tölgy alatti odúba. Milyen kár, hogy tavaszra elfonnyad, így senki sem láthatja majd a szép, új kabátod, de azért meg kell hagyni, nagyon csinos, tette hozzá vigasztalva. Sünpapa rövidlátó szemeivel csak most vette észre, s a fejét csóválva morgott a bajusza alatt. Ugyan semmire sem való haszontalan dolog, aztán majd, ha álmodban viszket a tüskét töve, nehogy megszúrja a kis csülköcskéidet. Munkára, gyerekek, reggelre el kell készülnünk a kuckórakással. Kertek alatt már a fagy, érzem is minden porcikámban. Valóban, reggelre leesett az első hó, s a sün család befészkelte magát a jó meleg odúba. De alig, hogy elhelyezkedtek, a sün gyerekek már is fészkelődni kezdtek. Szúr a kabátod, nyafogta az egyik. Nem tudok hozzád bújni, így a másik. Fázom, rikkantotta a harmadik. Én is, visongták a többiek kórusban. Talán lyuk van valahol a kuckó falán, tűnődött sünmama. Itt van, ni a kánya fogja meg, bosszankodott sünpapa. Nem valami jó már a látásom, fogta be a lyukat mellső lábaival. Most aztán mivel tapasztjuk be? Ahogy körbejáratta rövidlátó szemeit gyerekein, egyszer csak felkiáltott. Azám a gesztenye héj gúnya, éppen akkora, mint a lyuk. Csak hát, nézett megszeppent fiacskájára, mi fog akkor téged melegíteni? És mit akarja el majd az undok fekete tüskédet? Majd melegítenek a nővérkéim, és nem is olyan csúnyák ezek a fekete tüskék, mondta a kis sün. Az igazság az volt, hogy már neki sem tetszett az új bunda.
Viszketett is alatta, húzta is a tüskéjét, ahogy száradt össze, nem is tudott tőle jól összegömbölyödni. Így hát örömmel segített vele betömni a lyukat. A Sün család kuckójába most már béke és nyugalom költözött. A kis Sün félig lecsukódó pillái alól még azt rebegte. Azért mégiscsak jó lett valamire a gesztenye héjkabátkám. Ha valaki túl közel merészkedik, gombolyaggá gömbölyödik, ha sündisznó.